Dicsértessék! Kawasaki ZX-R 6R, ugye Ninja, csodálatos Kawasaki zöld színben pompázik itt az emelőasztalon. Első tulajdonos, végig idézőjelbe vezetett, gondolom, szervizkönyv, mert a Kawasaki márka szervizbe hordták idáig, aztán most megszakadt ez a nagy múltú hagyomány. Tulajdonképpen nem a motorkerékpár, nem is tudom, vagy 4-5 éve áll már lassacskán, és ugye megragadt az első fék, hátsó fék, semmit sem csinál, majd ezt fogjuk megcsinálni, meg 3-szori nekifutásra sem sikerült itt a szelepdekni tömítést letömíteni a szakembereknek, mert ömlik belőle az olaj. Azt mondta a tulajdonos, hogy agyonra lesziloplasztozták már. Mindent is lesziloplasztoztak, igen, mindent is lesziloplasztoztak, de bőven jutott a motorkerékpárban is, mert az, hogy most a szelepdekni tömítésnek az egyik oldalát lesziloplasztozom, attól még a másik oldal átenged. Ilyen hibák vannak, meg ennek megvan az oka, hogy miért is, azon kívül cseppet fekete a belseje, pedig ez ténylegesen szervizelve volt, ahhoz képest basztak benne olajat cserélni. Ez az egyik, azon kívül, jó, mondjuk most már el van mosva minden, tehát amikor én leveszem az injektort, akkor ennek így kell kinézni, amikor visszarakom. És a legutolsó szervizelés óta ez nem ment lófasz se, biztos le volt támasztva valamelyik garázsba, és akkor letakarva ott várta a szebb napokat, de ez az injektor ez annyira retkes volt, hogy borzasztó. Ugyanúgy a szelepdekni is, az utánégetőkről ne beszéljünk, hogy csavarhúzóval kellett belőle kikaparni a retket. Na, no sense. Tehát, hogyha valamit elmosok, vagy hogyha valamit szétszerek, akkor el kellene mosni, nem? Itt főképpen szerintem azzal volt a probléma, hogy itt a felfekvő felületek sem voltak normálisan eltisztítva, olajmentesítve, onnantól kezdve te hiába kánsz rá 10 kg sziloplasztot, a büdös életben nem fog tömíteni. Nem tudom, az előbb sikerült megmutatom, de komolyan mondom, hogy ömlik belőle az olaj. Tiszta olaj arra minden is tiszta olaj. Na, úgyhogy azt a feladatot kaptuk, hogy az első, illetve a hátsó féket azt csináljuk meg, ugye mert be van szorulva, meg ezt a szelepdekni nem tömítéses dolgot. Ugye a tulajdonosnak van hozzá szelepdekni tömítése, egyébként itt van a régi, csodálatosan tényleg agyonra van sziloplasztozva. Azon kívül én nem hiszem el, hogy ezzel a légszűrővel volt legutoljára ugye szervízbe, és akkor ezt a légszűrőt a faszé nem lehetett kicserélni, mert mondom, leállás óta nem sokat ment a motorkerékpár. A gyertyákat ki fogom szedni, de már előre tudom, hogy az is cserés, de ugye ezt le kell beszélni a tulajjal, mert mi ezt nem kaptuk feladatképpen, hogy itt ugye 4-5 éve, még azt sem mondta, hogy az olajat cseréljük le, de hát ez természetes, tehát 5 évet állt a motor, majd totál szét fogjuk szedni itt a fékeket, totál dugattyút, minden szart ki, új fékfolyadék, meg minden szar, ugyanúgy a hűtőközeg, olajszűrő, légszűrő, gyertya, szinkron, szelephézak, bla bla bla, mindent meg kell hozzá csinálni. Az ügyfél hozott egy csodálatos új akkumulátort bele, meg arról nem is beszéljük, hogy a szivattyú is meg volt ragadva, tehát nem igazán akart működni a gépsárkány, úgyhogy ezt is szét kellett szedni, most már mozog, mukszik, meg ugye most mosogatjuk elfele itt a cuccokat. Ez is nem lehetett felismerni az olajsártól. Tudom én, hogy
a munka egy része, a fő része az, amikor elmosogatod a cuccot ilyenre, borzasztóan utálom én is, de amikor elmosod, és akkor ránézel, hát jó ránézni, nem? És akkor piszkosan rakod össze, vagy mi a fasz? Érted? Itt is szerintem azért nem tömített a dolog, mert egyrészt visszarakták valójában a régi szeletperél tömítést, és baszták eltakarítani rendesen. Tehát mondom, olajra, meg olajsájra hiába kenned a sziloplasztot, abból nem lesz semmi. Na, úgyhogy ezt a Kawasaki-t mókolgatjuk, ezt a ZX6R-t, meg van egy pár kérdés, amire válaszolni akarok. Ugye múltkor csináltuk azt hiszem a 690-es KTM-et, és akkor oda beírta a Christian beírt, hogy ugye fillérekből meg lehet oldani azt a dolgot, amit én csináltam, ugye a kuplungról, valójában meghajtó fogaskerékről, ugye a kuplung korona ugye szegecselve van, 8 szegecsel, azt hiszem, és akkor egy ugye elengedte magát, a szegecsfej leesett, akkor ott valójában összebarmoltott nekünk mindent. Hát innen súgom meg neked, Krisztián, megsúgom neked, hogy megoldottuk a problémát, mert ugyanis nem volt a tulajdonosnak 460 000 forintja erre a javításra, és igen, tehát visszaszegecseltük valójában azt az egy szegecset, és akkor így mukszik tovább az a csodálatos 690-es KTM, idáig 2 hete hajtja a gyerek, de ebben benne van a sedergetés, egy kerék, meg a Atya Úristen, tehát nagyon bántva van szerencsétlen motorkerékpár, idáig még nem érkezett vissza reklamáció, hogy rossz lenne a motor binyigli. Egyébként meg egyhengeresről beszélgetünk, tehát alapjáraton kiengedett kuplungnál is sokáig járatot szétrázza magát, mert akkor egy darab köcsög van benne, hogy szétbasz mindent valójában. Na, úgyhogy Krisztián, nyugodjál meg, nem, mert ugye azt írtad, hogy simán meg lehet javítani kis pénzből, de ugye milyen nagy pénzre utazunk? Hát elmondanám neked, hogy nem a nagy pénzre utazunk, tehát amit kér az ügyfél, mi azt csináljuk valójában, de már fogalmam sincs, hogy mit kellene nektek már mondani, meg milyen videót kellene csinálni, mert volt itt ugye a 125-ös 2 darab Yamaha, ami ugye egymás mellé volt itt állítva, egyiknek a kuplungjával volt a másiknak meg nem tudom mi, a berúgókarjával, és ugye a berúgókar ricni ugye elcsúszott bizonyos fokban, és ugye mondtam, hogy hát szívem szerint én kicserélném, de ugye beállítottuk a ricnit, és akkor fel lett avizva, és akkor volt olyan, aki azt mondta, hogy mert mindent csak összetákolunk, meg összeheggezgetünk, azt akkor azért csináljuk, hogy 2 hét múlva meg hozza vissza a tulajdonos. Hát az se jó, hogyha gyári alkatrészt teszek bele, az se jó, hogyha megmókolom, az igazság, hogy vannak olyan emberek, akik semmi se jó bakker, semmi az ég a világon, de megsúgom neked, az a berúgókar hüvely, amit én megheggeztettem, az már idézőjelben fél éve működik, problémamentesen, nem hozták vissza, ugyanígy már 2 hete működik a KTM, nem hozták vissza, és ugye volt még egy ilyen, azt nem tudom, hogy ki írt a kommentbe, ugye, hogy nagyon jó, amit csinálok, meg gondolja, hogy szeretem is, amit csinálok, gondolja ő. Természetesen ez így van, mert máskülönben nem is foglalkoznák ilyen dolgokkal, akkor keresnék magamnak olyan dolgot, amit szeretek csinálni. Csak egyetlen egy nagy hiba van, hogy olyan vagyok, mint a kocsis, és akkor össze-vissza mindenféle csúnya dolgokat mondok egyrészt a motorkerékpárokra, egyrészt ugye a szavajárásomba beleteszek mindenféle káromkodást, és sok dolog
sok dolgot mondok el, amiből lehetne tanulni, de sajnos a gyermekeinek nem tudja megmutatni, mivel 24 éves piros karikásba kellene foglalni az én videómat. Hát, na, és akkor erre írta az a kedves apuka, mert gondolom, hogy apuka, gondolom 2 piciny gyermeke van. Hát most erre én mit mondjak, és akkor mondta, hogy milyenről az én véleményem. Hát nem tudom, ezzel most megfogtál valójában, hogy milyenről az én véleményem. Hát igen, lehet, hogy alpárian beszélek, meg mit tudom, minden a motorkerékpárokat, azok még idézőjelbe 100%-osan meg tudjuk csinálni. De, mint ahogy láthattad már, hogyha figyelemmel kíséred az X-Motorsnak a videóit, azért én próbálok disztingválni, már ki sem bírom mondani, tehát próbálok szépen beszélni, de hát nem ez kell az embereknek, a balhé kell az embereknek, a balhé, mert azt szeretik. Na, úgyhogy, tehát mi a véleményem erről? Hát először nézd meg a videót, és hogyha netán olyan káromkodás, illetve olyan dolog van benne, amit te a gyermekeidnek nem mutatnál be, akkor keresél egy másik olyan videót, ahol kulturáltabb vagyok, és mutasd meg neki azokat a videókat. Ezzel nem tudok mit kezdeni. Jó, úgyhogy remélem nem sértettem meg ezzel senkit sem, akár Krisztiánt, vagy ezt a apukát. Hát figyelj, ezek az én videóim valójában úgy töltöm föl, ahogy nekem jó esik. Én ilyen vagyok, azért én nem fogok átformálódni, hogy mindenkinek tetszek, de valójában, hogyha átformálódnák az angolra, amikor mindig az ön arcképét mutassa, és akkor itt van a ninja, és akkor nem látsz a ninjából semmit, csak az ő neki a tök fejét, és azt elkezdi magyarázni a hülyeséget, de valójában nem is csinál olyat, hogy most ezt megfogja. Ezt a kis injektor csatlakozót, semmit nem csinál, csak önmagát reklámozza. Na, úgyhogy én ilyen vagyok, ezek a videók, ezek ilyenek, akinek tetszik, az nézi, akinek meg nem tetszik, az ne nézze, ennyi valójában. Jó, úgyhogy ezt a Tini Ninja Technőcöt mókolgatjuk most, és látjátok, tehát így kell eltakarítani mindent, tehát hogy rakod vissza, érted, hódszuttykosan nem lehet visszarakni, sőt, az volna a szakos, sőt úgy is szoktuk csinálni, hogy először nagyjából legőzborotvázzuk az egészet, mert némelyikőtök olyan borzasztó olajsarasan hozza a motorkerékpárt, hogy úgy egyszerűen szét se lehet szedni, érted? Mert tuti, hogy belekerül valami ilyen-olyan szennyeződés magába, és esetlegesen karburátorba, vagy éppen ugye leszedjük a szeleppedelet, és akkor oda, tehát előtte nagyjából le kell mosni, szétszedni, aztán aranypatikára megmosni, orvosolni és összerakni. Tehát zsírra, olajra, szennyeződésre hiába kened a sziloplasztot. Na, röviden ennyi voltam. Ugye Ninja ZX6R. Köszönöm, hogy néztél, sziasztok!